Mai vendégeim Szigeti Dénes, Gáspár Ágnes, Rácz József és Ágosvári Balázs, akik többnyire Angliából érkeztek hozzánk, hogy beszélgessünk egy igazi technológiai innovációról, méghozzá a cimbalommal kapcsolatban. Köszönöm szépen, hogy eljöttek a stúdiónkba. Mi is nagyon szépen köszönjük, és üdvözöljük a hallgatókat. Akkor egy kis bemutatkozást szeretnék kérni, hogy tulajdonképpen kik is azok, akik most jelen vannak itt a stúdióban. Akkor leszek én a legbátrabb. Jó estét kívánok mindenkinek, Gáspár Ági vagyok. Egy békéscsabai születésű kislány, aki 2008. szeptemberében Anglia egyik városkájában, Coventryben találta magát, és ez a találkozás a várossal olyannyira sikeressé vált, hogy azóta is ott töltöm napjaimat. Nem zenész családból származok, de az életutam során nagyon sok jó emberrel találkoztam, akik muzsikusok, és az a fűszeres élet, amit a zene belecsempészett az ő világukba, az átragadt rám is. Úgyhogy ezen felbuzdulva én 2009. szeptemberében jelentkeztem a Coventry Egyetem zenetechnológiai szakára, amit 2013-ban egy szép diplomatársaságában fejeztem be. Az élet vitt jobbra-balra, de nagyon sok jó baráttal kiegészülve megalakult a Cembalom Ltd. 2017-ben, aminek én a vezérigazgatójává lettem választva, amit nagy örömmel elfogadtam. És most itt állok egy rádió stúdiójában életemben először. Picit izgulok, szerintem hallatszódik is a hangomon, de átadnám a szót egy másik nagyon bátor embernek. Én Szigeti Dénes vagyok, én is üdvözlöm a hallgatókat, és én az operatív igazgatója vagyok a Cembalom Ltd.-nek. Ahogy Ági is mondta, 2017. júliusában alapítottuk ezt a céget, azzal a céllal, hogy a magyar cimbalom kultúrát nemzetközileg is népszerűsítsük. Ugye zenetechnológiát tanultunk, és ezáltal sok olyan érdekes technikát, technológiát ismertünk meg a tanulmányunk során, ami arra ösztönzött minket, hogy ezek segítségével olyan termékeket hozzunk létre, amelyik elősegítik ezen hungarikumnak a széleskörű világszerte való megismerését és a fiatalabb generációknak való átadását, ami nálunk prioritás. És átadom a szót Ágosvári Balázs kollégának. Üdvözlöm én is a hallgatókat, Ágosvári Balázs vagyok. Salgótarjáni születésű cégben az én feladatom a vizuális, illetve a programozási rész, tehát itt konkrétan az interfésznek a grafikai dolgait csináltam én. Dénessel ugye Salgótarjáni ő is, tehát onnan ismerjük egymást már régóta, és alapvetően a zene szeretete az, ami bennünk közös, és igazából azért is örültem ennek, amikor a Dénes megkeresett, mert ez az a projekt, nekem ez a virtuális cimbalom gyakorlatilag a szerelem gyerek. Tehát, hogy ebben így tökéletesen összeér a zene meg a grafika, ami nekem mind a kettő nagyjából egyformán fontos. És vendégművészünk pedig Rácz József, üdvözlök én is mindenkit. Szegedi születésű srác vagyok, zenész családban nőttem föl. Egész életemben azt hiszem, hogy az egyik legfontosabb dolog a zene volt az életemben, meg mai napig is az. Tanulmányaimat Budapesten is végeztem, azon kívül Franciaországban voltam a Boulogni Jazz Konziban. 16 éven élek Angliában. Én nem azóta ismerem a Dénest és az Ágit, jóval korábban ismerjük egymást. Mindig is azt hiszem, hogy a zene az teljes mértékben összekötött bennünket, és az a megtiszteltetés ért engem, hogy amikor ők belefogtak ebbe a cimbalom tervbe először is, ugye akkor rám esett a választás, hogy cimbalomosként, zenei tanácsadóként, később majd a cégben remélem, hogy méltán megérdemeltem zenei igazgatóként vegyek részt. Köszönöm szépen. Tényleg megtiszteltetés volt számomra, hogy ebben részt vehetek, és hát nagyon fontos az én számomra is, hogy ezt a hangszert így digitálisan is, meg mindenféle módon életben tartsuk. Azt gondolom, hogy ez nagyon nagy létfontosságú dolog a világban, hogy ilyen nagy kincset nem szabad elveszíteni, hiszen ha csak nem megyek messzire, itt Magyarországon olyan képviselői voltak az elmúlt, mondhatom nyugodtan 80-100 évet, hogy ezt nem hagyhatjuk, hogy elvesszen, és
mi legalábbis mindent elkövetünk annak az érdekében, hogy ők sem vesszenek el, ez a hangszer sem menjen ki, akár a divatból, meg ez a hangzás, ez másokat is megérintsen, úgy, ahogy engem megérintett mondjuk 9 éves koromban. A tanulmányok között azért mindenféleképpen említsük meg a Rajkó zenekart, hiszen ott tanult cimbalmozni. Így van, 87-ben felvételiztem. Akkor még Gyula bácsi is ott lehetett szerintem. Akkor még Gyula bácsi volt, Mészáros Tivadar volt, kis zenekart a Tivadar tanított, a nagy zenekart Gyula bácsi. Természetesen egy örök élmény marad, egy soha nem eleget megköszönhető tanulmány és élettapasztalat. Mindenre tanítottak ott bennünket. Milyen ott a saját társadalmunkban egy muzsikusnak lenni. Elsősorban megtanítottak bennünket arra, tiszteletre, alázatra. Sokat gyakoroltattak bennünket, persze. Ja, szerettem ott lenni. De akkor térjünk rá, hogy tulajdonképpen miért is vagyunk itt, illetve mi ez a technológiai innováció a cimbalommal kapcsolatban. Ugyanis én, amikor karácsonyi szünetben otthon voltam és böngésztem a közösségi médiát, egyszer csak rátaláltam egy nagyon izgalmas dologra. Szembe jött velem egy cimbalom, és nagyszerű hangja volt. És nem tudtam, hogy mi ez, rákattintottam, megnéztem, és akkor tudatosult, hogy ez tulajdonképpen nem is igazi cimbalom, hanem egy virtuális cimbalom, vagyis egy cimbalom hangszín, amit digitális zongorával vett fel valaki. Elkezdtem egy kicsit utána járni, hogy mi lehetett ez, mert nagyon tetszett a hangszíne. És akkor hadd mondjam el a hallgatóknak, hogy azért nekem van természetesen valamiféle kötődésem is a cimbalomhoz, hiszen nekem mindkét nagypapám cimbalmos, sőt, Ökrös Oszkár a Kossuth Díjas cimbalom művészünk, ő pedig az első unokatestvérem, tehát tulajdonképpen egészen gyerekkoromtól szívtam magamba ezt a fajta kultúrát, és nagyon-nagyon fontos volt számomra mindig a cimbalomnak a hangja, annak a kultúrának az ápolása, és ezért is gondoltam, hogy akkor meghívom ide önöket, hogy beszéljünk ezzel kapcsolatban, hogy mi is ez az innováció, mi is ez a dzsembalom pontosan. Tehát amikor eldöntöttük azt, hogy ebbe a projektbe belevágunk, akkor tulajdonképpen az volt a célunk, hogy egy korhű lenyomata legyen egy mostani magyar koncertcimbalomnak, ami még tehát hasonló nem volt a piacon, és el sikerült megnyerni a világ egyik leghíresebb cimbalomművészét, Balogh Kálmánt, aki Nagy Ákos cimbalomkészítő mesterrel karöltve kiutazott hozzánk Coventrybe, és Ákosnak egy mester hangszerét kihozták, és ott a Coventry Egyetem stúdióiban tudtuk rögzíteni. Nagyon fontos volt számunkra, hogy az autentikus hangzás megmaradjon, és hogy majd a művészre bízzuk azt, hogy az a hangzás, az a kompozíciójában milyen térben legyen elhelyezve. Tehát különös nagy hangsúlyt fektettünk arra, hogy zeneileg úgy mondják, hogy száraz legyen a hangzás. Tehát, hogy majd eldönti a zeneszerző, aki ezzel komponál digitálisan, hogy ő milyen térbe szeretné elhelyezni, mennyi zengetőt tesz rá, úgyhogy nagyon nagy hangsúlyt fektettünk erre, hogy egy tiszta és száraz hang legyen, amit felveszünk. Tehát tulajdonképpen ez egy virtuális hangszer, ami azt jelenti, hogy nekem van mondjuk egy számítógépen, van egy digitális zongorám, akkor betöltöm valahogy a számítógépbe ezt a programot, egyszerűsítsük le a kérdést, és akkor én zongorázok, mint zongorista, és cimbalom hangja van. Így van. Ez a tipikus felhasználó, tulajdonképpen azt a szenáriót mondta el András, ami a tipikus. Na most, hát ugye tudjuk, hogy nem csak zongora billentyűvel és kiosztással léteznek MIDI-re képes hangszerek, tehát vannak mások is, de azért ez a legjellemzőbb. Igen. Láttam már fúvóst is egyébként. Igen, olyanok ha is bár van. elég ritka szerintem, de nagyon érdekes, hogy a fúvós hangszernek a billentyűit is lehet így imitálni. Igen. Vagy például van gitár is, de tényleg nem olyan sokat nem olyan gyakran használják, igen. Beszéljünk egy picit a cimbalom történetéről. Én nagyon fiatal vagyok, én csak 50 éves vagyok, ezért próbálok minél közelebbi információkat összeszedni. Számomra, ami kristályosan tiszta az, hogy Sunda Vencel József, és majd a későbbiekben Bohák Lajos, aki én így gondolom, hogy ők tökéletesítették tulajdonképpen ezt a hangszert. Természetesen nagyon-nagyon-nagyon sok előtörténete van, meg mondhatnám azt, hogy több száz évre vissza előttük még voltak, ugye tulajdonképpen minden nemzetnek megvan a maga cimbalma, hogy így fogalmazzak. Én azt gondolom,
saját elképzelésemből, meg amit olvasgattam a történelemből, természetesen a weboldalunkon is, ami található, hogy ez a két ember tette lehetővé, hogy koncerttermekbe is felléphessen ez a hangszer, hogy végre ki lehetett hangolni tökéletesen, vagy legalábbis nagyon közel a tökéleteshez ki lehetett hangolni. Végre egy pedálrendszert alkalmaztak a hangszeren, ami szintén ugye egy óriási segítség volt, mert előtte úgynevezett olmozott pedálozási rendszer volt, meg még előtte volt egy csomó más minden, de most hagyd ne menjek bele. Amiről én konkrétan tudok, hogy ez az olmozott pedálrendszer volt, ami még nem volt olyan profi szerkezet, hogy így fogalmazok, mint ami már a napjainkban is használt pedálrendszer. Végre úgy funkcionált egy pedálrendszer a cimbalmon, mint egy zongorán. Tehát meg volt az engető, tompító hatása, ezáltal véleményem szerint sokkal intelligensebben lehetett ezen a hangszeren is muzsikálni. Nagyobb érzelmeket lehetett közvetíteni, és természetesen ez egy elengedhetetlen funkciója a mai napig is. Hadd jegyezzem meg itt, hogy az interfész, amin a mi hangszerünk elérhető, ugye, ez egy csodálatos extra tulajdonsága például, hogy a pedál a mi interfészükben pontosan úgy működik, mint egy eredeti cimbalomnál, tehát nincsenek előre tervezett mozdulatok, hanem követi, ahogy, tehát az ember, ahogy ön is tetszett mondani, letöltöttük a cimbalom hangszínt a számítógépre, használjuk a klaviatúrát, és ahogy a klaviatúrához csatlakoztatott pedált használjuk, pontosan ugyanúgy fog az interfészen is működni. A cimbalom történethez ezt azért mondtam el, mert nagyon modernek lettünk, de mégis úgy működik az interfész, mint ahogy a cimbalom működik már nagyon régóta. Ha visszaemlékszek egy-két képre, akkor bevillan a fejembe egy olyan régi festmény, ahol cigányzenészek tulajdonképpen nem a mai modern cimbalmot használják, hanem valahogy a nyakukba akasztották. Igen, és akkor úgy mentek. Nyilván azon még nem volt pedálrendszer, de ezt használták tulajdonképpen a kezdetekben, az 1700-as évek végétől, ha jól emlékszem. A magyar cigányzenészeknek egyébként milyen szerepük volt a cimbalomnak az elterjesztésében? Óriási szerepük volt a cimbalom megszerettetésében, a cimbalom elfogadtatásában, főleg Magyarországon, meg szerintem itt azért beszélhetünk Kelet-Európáról, akár Romániáról, Szlovákiáról, nyugodtan mondhatjuk, kiváló zenészek vannak, kiváló cimbalmosok is ráadásul. Szerintem nekem az a véleményem, hogy még nagyobb profizmusra ösztökélte a zenekarokat. Tehát minél több hangszer van szerintem egy zenekarban, annál profibb módon kell játszani. Tehát átveszük nem veszük el az egyiktől a szerepet, a cimbalmosnak is megvolt a szerepe, tömörítette a hangzást. Végre a cigányzenekaroknál a brácsos csinálhatta a feladatát, a bőgös húzhatta a basszus, cimbalmosnak nem kellett basszizálni, stb. Tehát ezek óriási szabadságot jelentett egy cigányzenekarnak is. Arra nem beszélve, hogy tudott segíteni, ha nem volt brácsás, akkor ő tudott segíteni a ritmikában egy cimbalmos, a muzsikának a színvonalát, a színességét, egy cimbalomszóló, hát hosszú évtizedek óta tényleg külföldiek százezrei, de mondhatom milliójait is, hogy tulajdonképpen cimbalom játék miatt jártak Magyarországra, ismernek külföldön nagy cimbalmos neveket, mint hogy tényleg említsem az Ökrös Oszkárt. Hát ő azt hiszem, hogy egy nagyon-nagyon nagy cimbalmos volt, és egy nagyon-nagyon nagy név is volt, nem csak Magyarországon, hanem tényleg mindenhol ismerték, mindenhol. Milyen egyéb szerepe lehet a cimbalomnak a magyar zenében, vagy például a magyar népzenében? Hiszen az például nagyon fontos, hogy még azért hívjuk úgy, hogy szórakoztató zenét, tehát cigányzenét elsősorban, vagy szinte csak a Rajkóban lehet tanulni jelen pillanatban is. Népzenét azonban a Zeneakadémián is tanítanak cimbalomszakon. Igen, sőt, klasszikus cimbalom is van. És ezeket be kell mutatnunk, hogy a cimbalom az nem egy olyan hangszer, amit csak a cigányzenében használnak, hanem ez természetesen szerves része a népzenének is, és ugyanúgy megjelenik a klasszikus zenében. Sőt, mostanában azt látom, hogy egyre több klasszikus zeneszerző ír cimbalomra is zenőket. Említhetném Ötvös Pétert, vagy Dubrovai Lászlót, és akkor még sorolhatnánk. Óriási nagy dolog, hogy a mostani generáció olyan szintre emelte ezt a cimbalomot tulajdonképpen. Én azt gondolom, hogy bátran ma már egy cimbalmos, ha egy Chopint eljátszik, ma már belenyúlnak olyan klasszikus darabokba,
hogy ott bizony mindenkinek kapkodni kell a fejét. És az nagyon fontos dolog, hogy ezt igenis tudatosítani kell a befogadó embereknek, mert azért lássuk be, hogy sajnos vannak nem befogadóak is. Tehát a befogadóknak azt igenis tudatosítani kell, akik erre fogékonyak, hogy a cimbalom, hogy így nagyon pestiesen, szóval nem piskóta hangszer, szóval ez nem csak arra van kitalálva, hogy bemegyünk muzsikálni 6-tól 10-ig, kérnek egy nótát, és akkor GIS HDF-et oda tudjuk tömöríteni, azt le van tudva, hanem itt arról szól, hogy igenis komoly hollywoodi produkciókba is beleteszik, filmekbe beleteszik, francia filmeknek évtizedek óta egyik alapvető kuriózuma, hogy benne van a cimbalom, magyar filmekben is, reklámzenékben lehet hallani a cimbalmot, szóval szeressük a cimbalmot. És tulajdonképpen nekünk a kötelességünk, hogy ápoljuk ezt a hagyományt, és a cimbalomnak a történetét tovább vigyük. Térjünk vissza egy picit erre a virtuális hangszerre, hiszen tulajdonképpen ez egy virtuális hangszer. Mi is pontosan ez, illetve mi a különlegessége? Virtuális hangszer abban az értelemben, hogy tehát cimbalom hangja van, de cimbalom hangon szól, de nem cimbalmon szólaltatjuk meg. Miért különleges ez a hangszín? Hiszen hallottam már több olyan szintetizátort, amiben cimbalom hangszín van, amivel nekem egyébként voltak fenntartásaim, meg kell mondanom őszintén. Hát abban különleges, hogy ez egy autentikus magyar cimbalom, tehát ez egy magyar mester által készített, Nagy Ákos által készített cimbalom. Itt, amikor az előbb a Józsival beszélgettek, nekem is az jutott eszembe, hogy ezek a műfajok, hogy tehát ahhoz kellettek ezek az innovátorok, mint Sunda és Bohák, hogy ebből egy koncertcimbalom legyen, és ugye klasszikus komoly zeneszerzők, mint Liszt komponáltak a hangszerre. De aztán ugye ezek a különböző műfajok hatnak egymásra, és visszahatnak egymásra. És ezek különböző érdekes fúziókat is eredményeznek. Egy kicsit azzal, hogy ezt átvisszük a digitális térbe, ezzel tulajdonképpen lehetőséget adunk arra is, hogy akár hogyha valaki most egy nagyon extrémet mondok, elektronikus tánczenében szeretné használni, de lehet, hogy nem is nagyon extrém ez, amit most mondtam, akkor ugye megvan rá a lehetőség. Anélkül, hogy neki meg kellene tanulni a cimbalom játéktechnikát, ami azért ugye nem 1 év, anélkül is ő a saját hagyományos megszokott hangszerein, a saját rendszerével tudja használni. És ugye azáltal, hogy ezt a hagyományt folytatta Nagy Ákos is, hogy ő is folyamatosan innovál, folyamatosan arra törekedett, hogy a zenészeknek minél könnyebbé tegye a dolgát azzal, hogy ne kelljen annyira nehéz hangszert cipelniük, hogy az a hangolás jobban tartsa magát, kevésbé legyen kitéve a különböző környezeti hatásoknak. Ugye hat rá a hőmérséklet, hat rá a levegő nedvességtartalma, stb. Egy csomó paraméter van, ami ezt meghatározza. Ezzel tulajdonképpen mi egy picit csúnya szó, de konzerváltuk ezt a legjobb hangot, becsomagoltuk digitálisan, és ezáltal most már mindenki számára hozzáférhető. Ami meg a technikai részét, hogyha arra gondolt András, hogy technikailag, igen, most jelenleg ehhez számítógép szükségeltetik, ami vagy Macintosh, vagy Windows rendszerű, de azon belül bármilyen zeneszerkesztő szoftvert használ az ember, kompatibilis vele ez a rendszer, amit mi használunk, mert az egyik piacvezető céggel, a Native Instruments-el szerződtünk, ami azt jelenti, hogy az ő, úgy hívják ezt, hogy sampler szoftver, ami tulajdonképpen azt jelenti, hogy a hangminták be vannak rendezve előre, és ki vannak osztva a különböző kontrollok, és akkor nem kell az embernek azzal bajlódnia, hogy ő maga rendezze ezt össze. És ilyen módon gyakorlatilag megkönnyítettük a helyzetét azoknak, akiknek előtte nem volt semmilyen kapcsolatuk a cimbalommal. Tehát nekem otthon van egy digitális zongorám, és egyszerűen csak rákötöm a számítógépet,
betöltöm ezt a virtuális hangszínt, VST hangszín, ha jól emlékszem, akkor így is hívhatjuk őket. Igen, VST-vel is kompatibilis, és az AU pluginekkel is, ami a Logicnak a plugin formátuma. És akkor egyszerűen csak betöltöm a számítógépbe, és már zongorázok, és akkor tulajdonképpen cimbalom hangszeren szól. Én egyébként nagyon élveztem, amikor kipróbálhattam, és valahogy olyan régi emlékek jöttek föl bennem, hogy amikor még nagypapáim játszottak, és én is hallottam őket, úgyhogy bennem mindenféleképpen egy jó érzést keltett, és nagyon szép hangszíne volt egyébként a virtuális hangszernek, úgyhogy nagyon élveztem a dolgot, de voltak korlátai is a dolognak. Méghozzá az, hogy mivel én zongorista vagyok, ezért nem tudtam, hogy hogyan fogjak hozzá, hogyan kell tulajdonképpen lefogni egy akkordot, hiszen hogyha én zongoristaként gondolkodom, akkor leütök egyszerre 8 hangot, vagy 10, és akkor megszólal. Na de a cimbalomnak azért van egyfajta sajátos technikája. Igen, ez az, hogy nagyon örültem először is annak, hogy azt mondta, hogy hát azt a hangot hallotta, amit a nagypapáitól hallott, amikor ők játszottak. Ez nagyon nagy elismerés nekünk, és igazolja azt, hogy elértük végül is azt a célt, amit szerettünk volna, hogy ez autentikus legyen. És hát tulajdonképpen így jött ez az egész ismerség ön és köztünk, hogy amikor mi ezt a videót kitettük Instagramra, akkor ön oda kommentelt egy-két nappal később rögtön, és arra válaszoltunk, és így jött létre ez a párbeszéd köztünk. Tehát ez eleve egy nagyon nagy élmény volt, hogy valaki tényleg hozzáértő, ilyen elismerő szavakkal illeti a mi termékünket, ez nagyon nagy elismerés volt számunkra. Ami pedig a limitációkat illeti, tehát tulajdonképpen azt egy olyan ember, egy olyan muzsikus, mint a Józsika tudja igazából, ezt szemléltetni kell szerintem, hogy hogyan kell cimbalomszerűen játszani zongora billentyűzettel. Tehát, hogy ez nem egy magától értetődő dolog. Mi is dolgozunk azon, hogy legyenek olyan szemléltető videók, hanganyagok, amivel ez világosabbá válik mindenki számára. Esetleg kérhetnénk egy kis bemutatót? Annyit még hagyj fűzzek ehhez a dologhoz hozzá, hogy ugye mi, ahogy a nagypapákra már szó esett, mindenképpen szerettünk volna egy olyan hangot produkálni, ami nevezzük nevén a dolgot. Tehát a mi pluginunk, tulajdonképpen a mi interfészünkben 3 cimbalom verő típus hangszín található. Az én kedvencem, talán már a korom miatt, vagy nem tudom mi miatt, de hát én a vattásverőt, mi ezt régen úgy hívtuk, hogy bandaverő. Szerintem most is hívhatjuk így. Aki nem szeretne így hívni, az nevezze át természetesen, de bandaverő, az volt a feladata, hogy kísérjem. Sokkal puhább ennek a hangszíne, igaz? Igen, tehát ez egy vastagabb hangszínt kölcsönzött, ugye, ez egy sokkal lágyabb, ez egy nagyon, nagyon finom, érzéki muzsikát kölcsönző lehetőséget biztosított a játékos számára, és hát én ezt kerestem a legjobban. Nekem ez volt a fontos, hogy mikor leülök, és azt mondom, hogy el vagyok fáradva egész áldott nap, rohantunk, stb. Ki akarok kicsit kapcsolódni ugye a saját hangszerünkkel, a saját hangszínünkkel, talán a régi időket is egy picikét visszaidézni, hogy milyen volt az, amikor csak egy szál hegedűst kísért az ember, gyönyörű énekeket kísérve. Szeretik most egy-két hangot, csak itt tényleg szemléltetni azt, hogyha mondjuk
Azért most mondjuk be mindenféleképpen, hogy most nem egy igazi cimbalmot hallottak a kedves hallgatók, hanem itt a stúdióba behoztak egy digitális zongorát, illetve egy bilibillentyűzetet, mondjuk így. Rákötöttük egy számítógépre, és akkor ezt a hangszínt, amit tulajdonképpen önök fejlesztettek, készítettek, ez szólalt most meg, és egyébként megtévesztésig hasonlít egy igazi koncertcimbalomra. Nagyon lágyan is lehet, tehát nagyon érzékeny ez a hangszín, nagyon szenzitív. De ez alapvetően kísérésre van, tehát zenekari tagként. És hogyha esetleg szólózni akar az ember, akkor nyilván egy olyan verőt fog használni, ami nem annyira bevattázott, illetve nevezzük akkor... ezt kopaszverőnek akár, mi úgy neveztük régebben, de hát ennek is van sokféle kötési módja. Én nem nagyon rajongtam ezekért van, aki koax kábelt rakott rá, meg persze, nagyon szaggatta a húrt, akkor volt, aki csak nagyon erősen, csak cérnált, van, aki pillanatragasztó, tehát ennek szívószál, szigeszegő szalag, tehát itt olyan alternatívák voltak. Persze mindenkinek az volt a legjobb, logikus. Én nem nagyon rajongtam ezekért, én nem nagyon szerettem, mikor sikít a cimbalom, engem nagyon zavar a hangos muzsika, én nem nagyon szerettem ezeket a hangoskodásokat, de természetesen elérhető a szóló verő is, amit nevezünk kopaszverőnek, bőrös verő is elérhető nálunk, ami például Romániában is nagyon nagy előszeretettel játszik ez a verőtípus. És azt inkább a román daloknál szokták használni, román kíséreteknél? Én azt gondolom, hogy az a játék stílus, ami maga azt a zenét, ugye, ami képviseli, tehát tradicionálisan az a zene, hogy úgy fogalmazzak, a mi zenénkben én azt gondolom, hogy a cimbal most nagyon sokat tremolózik, tehát rengeteget kell nekünk. De most egy tremolónál ugye azért az nem annyira, szerintem nem annyira jó, hogyha kopaszverővel tremolóznak. Viszont én azt vettem észre, és kérek mindenkit, és várom is nagyon nagy szeretettel a kommenteket majd, hogyha rosszul mondom, hogy a Romániában azért nem tremolóznak ennyit a srácok, és ott természetes, hogy akkor, amikor ritmizálnak, akkor egy keményebb ütőfelületű verővel, hát azért mégiscsak könnyebb ritmizálni.
Igen, Köszönjük szépen! Nagyon, Jaj. nagyon szuper volt. Ennek a billentyűzetnek, amit elhoztunk, ez a Native Instruments-nek a saját fejlesztése, tehát a mi hangbankunkba ez egy plusz funkció gyakorlatilag, hogy ennek a billentyűzetnek van egy viszonylag nagy képernyője, és a bizonyos paraméterek azok alapból ki vannak osztva ezekre a potméterekre. És ezeket a paramétereket, hogyha változtatom, mondjuk most itt az equalizernek a magasát, hogyha tolom, akkor ezt anélkül, hogy ezt nekem MIDI mappelnem kéne, ez automatikusan, ahogy betöltöm a kontaktba magát a hangbankot, akkor ez itt megjelenik. Tehát ha valakinek normál MIDI billentyűzete van, ugyanezt meg lehet csinálni egérrel is, csak hogy ennek a billentyűzetnek van egy ilyen plusz funkciója. Ezt hozzá szerettem volna fűzni, hogy ez a Kálmánnak, a Balogh Kálmánnak az ötlete volt, hogy mind a 3 verőtípust rögzítsük. Tehát, hogy ne csak a tipikus magyar bandaverő legyen, hanem egyrészt ugye a népzenében elég gyakran használt a kopaszverő, és hát, hogy más tehetségek is, ugye Erdély és Moldova és ezeken a vidékeken használatos. Balogh Kálmánnak milyen szerepe volt a fejlesztések során? Ő leginkább a felvételekkor volt jelen, és hát az, hogy ez az egész beinduljon, hogy az egész lendületet kapjon. Tehát ő volt tulajdonképpen a szikra és a kezdeti láng ebben a történetben. És én még hozzátenném azt a fegyelmezett játékot, amit tanúsított a stúdióban Angliában, hiszen több mint 1000-szer kellett megütnie a cimbalom húrjait, ahhoz, hogy ez a hangbank megszülethessen, hiszen a cimbalmot 3 hangerő tartományban vettük fel, 3 különböző verővel, amit már említettünk, és nagyon törekedtünk arra is, hogy a dinamika tartományát megtartsuk az eredeti hangszernek. Így a felvétel 44,1 kHz-ben és 24 bitben készült el. Arra is odafigyeltünk, hogy a különböző háttérzajok, kábelzajok minél minimálisabbak legyenek, de természetesen az utómunka ahhoz, hogy ez tényleg így szóljon, az sokat hozzátett, hiszen ott próbáltuk meg leginkább minimalizálni azokat a zajokat, és oda nem illő hangokat, mint például, ha azt mondom, hogy az ebédidő közeledett, és egy-két gyomorkorgás megjelent a hangban, vagy a szék megnyikordult, hát azért ezeket mégiscsak el kellett távolítani a hangokból. Volt egy kis munka vele, egy kis idő is felemésztett, de én úgy gondolom, hogy nagyon megérte, mert nagyon szépen szól. És ezt nem csak mi mondjuk, hanem nagyon sok pozitív visszajelzést kaptunk idáig, ami természetesen nagyon jól esik, és arra sarkal bennünket, hogy folytassuk azt a munkát, amit elkezdtünk. Tulajdonképpen amiért beszélgetünk most ebben a műsorban erről a virtuális hangszerről, az az, hogy mi itt nagyon fontosnak tartjuk a cimbalomnak, mint a cigány zenészeknek az egyik jelentős hangszerének az ápolását. Én speciál személy szerint nagyon örültem, hogy történtek ilyen innovációk, ilyen fejlesztések, és ez valóban igazán magas minőségben kerültek rögzítésre. Kik a célközönsége, illetve mi a célja ennek a virtuális hangszernek? Mire lehet használni? Igen, hát ha egy mag célközönséget kellene belőni, akkor talán úgy lehetne ezt definiálni, hogy mivel ugye szükségeltetik egy bizonyos technikai háttér hozzá, ezért valószínűleg olyan zeneszerzők, akik ugye digitális eszközökkel készítenek zenét, és például filmzenéhez, reklámzenéhez komponálnak, vagy más jellegű kompozíciókhoz használnak ilyen digitális eszközöket, és még akkor is, hogyha majd a végső felvételen tényleg egy akusztikus cimbalmon lesz az felvéve, de ahhoz, hogy a kompozícióban úgy szólaljon meg zeneszerzéskor, ahhoz viszont nagyon hasznos eszköz. De ha tágabban nézzük az egészen, akkor szigorúan véve semmi más sem kell hozzá, csak egy számítógép. Tehát
Az is a terveink között van, hogy a fiatalok oktatásához biztosítsunk segítséget, ezért igazából azt a célt tűztük ki, hogyha zeneoktatási intézményekben az illetékes oktatás szervező megkeres bennünket, akkor tudunk ingyenes példányokat biztosítani, ami segíti azt, hogy a fiatal generációhoz eljusson a termék, és tudjanak rajta zenélni. Lehet, hogy ezáltal egyébként kedvet kapnak majd a nagy hangszeren való játékhoz is. Természetesen, hogyha az ő zeneiskolájukba, hálózatukba jobban ki akarják ezt építeni, akkor természetesen kedvezménnyel igyekszünk ezt eljutatni hozzájuk, hogy a fiatal generációnak tényleg lehetőséget adjunk arra, hogy komponáljanak, vagy csak kedvtelésből zenéljenek. A lényeg az, hogy zenéljenek. Én megemlítettem például az igazgatómnak, ahol most tanítok, és egyből lecsapott a dologra. Úgyhogy én azt tapasztalom, hogy azért van rá érdeklődés. Tágabb körökben is, tehát aki nem feltétlenül jártas a cigányzenében, vagy nem erre akarja használni, hanem valami új hangszínt próbál meg kicsalni a digitális komponálás során, akkor erre lehetősége van. És ettől valamiféle magyaros, vagy hát cigányzenei ízt kap maga a produkció. Igen, ennek nagyon örülünk, hogyha valaki azért talál erre rá, mert valami különleges ízt keres. Valami kelet-európait, valami magyart, vagy akár környező országok beli ízt keres, az nekünk egy nagyon-nagyon pozitív visszajelzés. És nagyon reméljük, hogy nagyon sok fúziót fog generálni ez olyan tekintetben is, hogy olyan műfajokban is elkezdik majd használni a cimbalom hangot, amelyekre ez eddig nem volt jellemző. Hadd tegyek fel egy kényes kérdést is. Beszélgettem kollégákkal, és ők azért hangot adtak a félelmüknek. Mégpedig azzal kapcsolatban, hogy ez a hangszín, ez a virtuális hangszer nem veszi el az ő munkájukat? A cimbalmosoknak a munkáját? Nyugi, srácok. Nem. Ebben biztos vagyok, hogy nem. Sőt, én arra gondolok, néhai cimbalmosként, hogy ez segíteni fogja a munkátokat. Mindenkinek a munkáját segíteni fogja, minden cimbalmosnak a munkáját segíteni fogja, mint ahogy változnak az ételek, változnak az autók, változnak a lakberendezési cuccok. Megmondhatnék még egyebeket, hogy mi minden változik a művilágban. Sajnos vagy nem sajnos, hangszereket is innoválni kell. Ezeknek a felhasználását meg kell tanulni, fel kell venni a kor sebességével egy picikét a versenyt, szánni kell időt arra, hogy az ember az napra kész legyen, de én nem tartom valószínűleg, most lehet, hogy azt mondják néhányan, hogy magunk ellen beszélek, de én kizártnak tartom, hogy lesz egy koncert valahol, teljesen mindegy, hogy hol legyen egy nagyobb szabású koncert, ahol egy cimbalmosra van szükség, és majd fognak hívni egy zongoristát, aki a zongorán fog cimbalmozni. Ez biztos nem fog megtörténni. Ahol cimbalmosnak kell muzsikálni, ott cimbalmosnak kell, hogy ott legyen, és ez nem szabad, hogy megváltozzon. Sőt, annak ellenére, hogy én azt gondolom, hogy egy nagyon jó produktumunk van, ennek ellenére is azt gondolom, hogy a legnagyobb produkciókba igenis egy élő cimbalmost kell hívni. El kell hívni a legjobb cimbalmosokat most a világon, akik vannak, és nekik kell teret adni, hogy ők tudják prezentálni úgy a cimbalom játékokat, meg azt a muzsikát, mert mi nem azért vagyunk itt, hogy elhitessük az emberekkel, hogy igenis lehet úgy muzsikálni egy zongorán, cimbalom hangszínen, mintha egy cimbalmos minden lélegzetét, minden szívét, minden 100-150 éves a családjából fakadó tradícióját, mindent bele tud tenni. Nem, mert ez biztos, hogy nem. Ezért még egyszer minden zenész kollégámat és minden zenész társamat arra kérek, hogy ne féljetek ettől, ne féljenek ettől, mert erről szó sincs. Ez csak egy segítség, például egy komolyabb zeneszerzőnek, vagy egy nem komolyabbnak is, hogy otthon le tud ülni, és egy jó minőségű hangszerrel tud, jó minőségű zenét tud készíteni. Hadd említse meg az én félelmemet is, hiszen innentől kezdve már csak egy lépés, hogy esetleg ezt a hangszínt, ezt betöltjük egy AI által, vagyis mesterséges intelligencia által generált programba, és akkor már a mesterséges intelligencia fog cimbalmozni helyettünk. Hát ha jobban cimbalmozik, mint a Lisztes Jenő, akkor kiírtjuk az AI-t. Nem lehet. Nem fog jobban cimbalmozni nála, meg még nagyon sok másik cimbalmostól sem fog jobban cimbalmozni. Reméljük, hogy az AI csak annyit fog csinálni, amit mi megengedünk neki. Igen, mert neki nincs benne ez a vér, ez az érzés. Persze.
az a hangulat, amivel egy jó roma muzsikus megszólaltatja ezt a hangszert, vagy akár nem roma, de a szívet, a vért, zenész. amit tanult az ember, amiben felnőtt, és itt nem csak a cigánzenészekről van szó, mert azért azt el kell ismerni, hogy nagyon sok nem roma muzsikus, nem roma cimbalmos, és kiválóan cimbalmosik, nagyon jó cimbalmosok vannak, ami benne van a csontban, az izületben, a szívben, a lélekben, tehát a lelket azért azt nem vehetik el tőlünk, szerintem. Igen, itt a szív és a lélek szerintem a központi kérdés. Tehát ahhoz, hogy egy AI olyan színvonalon tudjon muzsikálni, mint egy élő cimbalomművész, ahhoz tulajdonképpen algoritmusokkal le kellene tudni írni azokat az emberi érzéseket, és átültetni ezt a számítógép nyelvére. Még akkor is, hogyha most már nagyon gyorsan tanul a mesterséges intelligencia, és sok mindent lemodellez, de egyébként sok hibát is vét. Igen, és én még azt még csak hozzátenném, hogy azért is nem féltem én a cimbalom művészeket, mert ha új muzsikák, zenék születnek, amik világszerte elterjednek, elég sok olyan ember kapcsolatba kerülhet, és megismerheti a cimbalom, mint hangszert, illetve a cimbalom család egyes más tagjait is, aki eddig nem került velük napi kapcsolatba, és esetleg kíváncsivá teheti őket, egyre több zenét hallgat ilyen irányban, egyre több műre lesz szükség, egyre többen fogják használni a hangszert, és talán ez is az egyik célja ami kis Dzsembalmom projektünknek, hogy ezt a cimbalom családot és az összes többi rokonságát, ami világszerte elterjedt, és napjainkban, hát kicsit háttérbe szorul, azt tudnám mondani, újraélesszük és újra behozzuk a világ zenei palettájára. Nagyon érdekes, hogy szinte a világ összes táján a cimbalom családnak vannak képviselői, és ugyan egytőről fakadnak, de mégis azért a kiosztás, a méret, a forma, még hát ugye a díszítések is egy kicsit másak, és nagyon gazdag kultúra, és hogy ez így alakult ki, ennek valószínűleg oka az, hogy kis zárványokban alakultak ki ezek a kultúrák, nem volt annyira összekötve még a világ informatikailag, mint most. És ezért alakulhatott ez így ki, viszont most arra lenne szükség, hogy ebből a gazdag kultúrából merítsünk, és hogy már amik régen országhatárok voltak, vagy ideológiai határok, azokat lépjük át, és legyenek fúziók, szabadon virágozzék ez a kultúra. Beszéljünk egy picit a fejlesztési folyamatról, hiszen azért egy virtuális hangszer megalkotásánál nem csak az a feladat, hogy tulajdonképpen felvegyék magát a hangszert, hanem azért ehhez kell egy grafikai háttér, meg kell írni természetesen ehhez a keretrendszert, a keretprogramot, illetve hát különböző effekteket is tartalmaz ez a virtuális hangszer. Hát igen, ezek hogyan működnek? A mi esetünkben ez egy relatíve hosszabb folyamat volt. Eredetileg egy stilizáltabb, egyszerűbb grafikai felületbe gondolkoztam, aztán a DNS-nek támadt az elszállt ötlete, hogy egy igazi cimbalmot próbáljak meg lemodellezni. Úgy igazából a 3D programot azt a cimbalom projekt kedvéért kezdtem el eleve használni, meg tanulni, tehát így a nulláról sikerült ezt az interfészek, ezt a cimbalom modellt megalkotni, hát nem volt egyszerű igazából, tehát ez egy több éves, egy 2-3 évig tartó kutató munkának az eredménye, mert nem egy cimbalom-szerű valamit akartunk oda tenni, hanem egy olyan 3D modellt, ami ténylegesen úgy néz ki, meg minden egyes apró részlet a helyén van. Úgy nézett ki az egész történet, hogy cimbalom az nem egy olyan dolog, mint mondjuk egy autó, mire fölmegy az ember interneten, rákeres, ott a blueprint körbe rajzolgatja, hanem hát ennek így eléggé utána kellett menni. És akkor ez például úgy nézett ki, hogy párom annak idején ilyen civil szervezetnél dolgozott, és akkor mondta, hogy hopp, na akkor most gyere, mert itt egy cimbalom, és akkor fogtam magam, mérőszalag, fényképezőgép, nem tudom, és akkor mindig körbenéztem, alánéztem, nem tudom, tehát, mert hogy... Ez a modellezéshez kellett, ugye? Igen. Tehát ez nem egy egyszerű hangszer így a felépítését tekintve, tehát rengeteg apróság, rengeteg szög, dőlésszög, hogy maga a fedlap mennyire dől, ugye a játékos felé, akkor oldalt a hangoló kulcsoknak is az a panele, az is egy bizonyos szögbe dől, tehát ezeket így kitalálni, kisakkozni, hogy a húrtár
hangtávolság is jó legyen, mert hogy lényegében virtuálisan meg kellett építeni egy igazi cimbalmot gyakorlatilag. Az Ákosnak, amikor mutattuk a modellt, akkor azt mondta, hogy nézett, hogy te ezt így megcsináltad? Hát mondom, meg. Te nem vagy normális. Mondom, ezt dicséretnek veszem, úgyhogy... Hát igen, Balázs több hónapon keresztül virtuálisan faragott, arra emlékszek. Ja, hát a faragás az igen, az egy külön történet, tehát amiatt a díszítés van a cimbalomnak az elején, a Jambalom felirattal, azt egy digitális tollal, de lényegében ugyanaz a folyamat, mint hogyha így kifarigcsáltam volna azokat a díszítő. Tehát ami ott látszik a képen, a verő, az is olyan, hogy én ott a virtuális kis cérnával így körbe tekertem, és akkor így megnéztem, hogy az hogy néz ki, akkor adtam rá még, és tehát lényegében csak annyi, hogy nem fizikai anyagokkal, de maga a folyamat az gyakorlatilag ugyanúgy nézett ki, sőt valószínűleg tovább tartott, mint egy igazi cimbalomnak az elkészítése, mondjuk mentségemre legyen szó, hogy én még életemben nem csináltam cimbalmot, tehát ahhoz, hogy gyorsabban elkészüljön, az... Ahhoz képest elég jól sikerült. Igen. Ezért van az egyébként, hogyha mondjuk lenyomom a pedált a digitális zongorán, akkor a képen tulajdonképpen a cimbalomnak a pedálja is mozog? Igen, ez amikor így a modellezés meg a készítés közben úgymond elgurult a gyógyszer és elkapott a hév, akkor ha már úgy voltam vele, hogy például az akasztó szögek alatti kis filc darabokat, tehát ilyen véletlenszerűen eldeformáltam, hogy ránézésre se nagyon szúrjon szemet, hogy ez egy 3D modell, tehát így vannak, hát fényviszonyoktól függ, de volt, aki egyébként tényleg fotónak nézte, tehát attól függ, hogy milyen irány, milyen szögből készül a render, időnként egész hihető. Tehát onnantól, hogy ilyen részletekbe belemerültem, akkor gondoltam, hogy az úgy egy jópofa dolog lenne, és amúgy közelibe ez látszik is, abba a karácsonyi videóban szerintem, amit az Instagramra föltettünk, ott van is egy ilyen snitt, ahol úgy konkrétan tömörödnek a filcek, amikor ráereszkednek a hullra. Az interfészen ez elég pici, tehát annyira nem látszik, de ott van ettől függetlenül. És a háttér is mindig változik, amikor különböző akusztikai térben szólal meg a hangszer, a cimbalom. Ez a másik különlegessége úgymond a mi hangbankunknak, hogy az a 12 akusztikai környezet, ahol a cimbalom megszólal, ezek valós helyszínek, ahol a dénesék elmentek, fölvették az adott helyszínnek, teremnek, templomnak az akusztikai tulajdonságait, és tulajdonképp az van ráeresztve a cimbalom hangra. Tehát, hogy amikor az ember föltekeri a visszhangot, akkor pontosan azt hallja vissza, és erre nyilván itt az interfészen vizuálisan is ráerősítünk, tehát a háttérképek is pontosan azok a helyszínek és azok a visszhangok. Tehát, hogy az ember használja ezt a virtuális hangszert, és mondjuk a templomba föltekeri a visszhangot, akkor ténylegesen az az érzete keletkezik, mint hogyha abban a konkrét templomban játszana a cimbalommal. Igen, tehát nem maga a cimbalom lett elszállítva a templomba, vagy katedrálisba, vagy próbáltunk érdekes helyszíneket is belecsempészni a zenei hatás miatt, például mély garázsba, hanem bizonyos eszközök, konkrétan hangfalak lettek levéve, amin egy olyan hang lett lejátszva, ami a hallható frekvencia tartomány minden egyes hangján végig szalad, majd visszaszalad, amit mi felvettünk, impulse response angolul, impulzus válasz technikával, és ez a felvett hang, ez kerül bele egy kisebb programba, ami ugye be van építve a Kontakt, a Native Instruments Kontakt szemplerébe, ami hangbankunk is használ, és ezáltal, hogyha valaki rákattint arra, hogy ő visszhangot szeretne rátenni, akkor kiválasztja azt, hogy milyen környezetbe szeretné hallani a cimbalmot, és természetesen változtatni lehet a reverbnek, a visszhangnak az erősség és nagyságát. És ezáltal, ahogy jól mondja András, ahogy megyünk fölfele, és egyre nagyobb energiával szólal meg a visszhang, egyre világosodik ki a tér a háttérben, ezáltal is jelezve, hogy jobban látjuk, nagyobb teret biztosítunk a cimbalom hangjának, illetve hogyha lejjebb tekerjük, akkor sötétebb lesz.
Igen. Tehát például említette katedrális, tehát a Jézus Szíve jezsuita templom, ott a Mixer térhez közel, nagyon kedvesek voltak, megengedték, hogy felvételezzünk, és akkor Coventryben is voltak helyszínek, ahol tudtunk ilyen koncertteremben felvételezni, akkor már Ági említette a mélygarást, és próbáltunk minél érdekesebb helyszíneket találni. Echo stúdióba úgy Budapestre mentünk el, és ott készültek a stúdiónak a impulzválasz felvételei, és ezen kívül van szobaeffekt is, hát szerintem lehet, hogy nem nagy kulisszatitkot árulok el, de a kis szoba az a Coventry lakásunknak, vagy házunknak egyik kis szobájában történt. Ott próbáltuk ki ugyanis először, hogy működik maga a felvételezés, hiszen számunkra is újdonság volt. De rájöttünk a technikára, és ezt alkalmazva. Most már mindenki tudja, hogy néz ki a kis szobánk. Hát aki megvette a programot. Isten hozott nálunk emberek. Mi vendégszerető Népek vagyunk. Igen. Meg hát a grafikus interfésznek a tervezésénél, tehát ezen azért, tehát miután a modell, meg minden egyéb megvolt, azért mi még jó sokat rugóztunk, hogy legyen. Tehát a képek, tehát hogy színben passzoljanak egymáshoz, mert ezek alapból ugye teljesen eltérő színvilágú képek, amiket használjuk a háttérben, tehát ezeket is így egy tónusra hozni. Na itt például egyes helyszíneknél ott kénytelenek voltunk a mesterséges intelligencia segítségét igénybe venni, mert mondjuk a kép nem volt elég hosszú, akkor ott valamivel ki kellett tölteni, és akkor hát ahelyett, hogy azt így kézzel kipingáltuk volna, ott mesterséges intelligenciával voltunk kénytelenek meghosszabbítani például. Igen, de szigorúan csak a képhez, nem a hanghoz. De nem a hanghoz, így van. De ugye milyen érdekes, hogyha az ember a mesterséges intelligenciára úgy tekint, mint egy segítőtárs, mint egy inos tulajdonképpen, aki besegít neki, mint mesternek, akkor egy nagyon, nagyon jó kreatív társ tud lenni. Ne akarja átvenni az embernek az összes szerepét, ne akarja kisajátítani az emberi oldalát a dolgoknak. Illetve hát még egy fontos, tehát hogy kiválasztja az ember a helyszínt az interfészen. Ez is egy fontos szempont volt, hogy többek között miután elsősorban egy magyar tradicionális hangszerről van szó, hogy a kezelő felülete, illetve a súgója az magyarul is elérhető legyen. Jelenleg ugye magyarul, angolul, franciául, németül, illetve spanyolul elérhető, tehát akár az a legördülő lista, ami a különböző környezetek, ami által a környezeti visszhang kiválasztható, tehát az a része, illetve van egy külön plusz súgó réteg, hogyha valaki úgy kíváncsi, hogy a különböző kezelő blokkok mire szolgálnak, akkor ott van egy ilyen kis szöveges segítség. Ez a rész jelenleg 5 nyelvre van lefordítva, de például az egyik közeli fejlesztési terv az, hogy ezt például a környező országok nyelvére is lefordítsuk, kiterjesszük. Vannak egyéb fejlesztési ötletek is, illetve elképzelések a jövőre nézve? Vannak, igen, és azt terveztük, hogy így 3-4 havonta kijövünk mindig valami újabb kis fejlesztéssel. Az biztos, hogy a következő update-ben benne lesz az, hogy sostenuto funkció is lesz, tehát ezzel megint csak akik zongorához szoktak, egy kicsit több autentikus lehetőség legyen. DNS által előbb említett oktatáshoz kapcsolódva például egy ilyen, ami jelenleg nincs, már hogy ezt eleve egy update-be terveztük, de például egy ilyen oktató módot, egy oktató nézetet például szeretnék csinálni, ahol teljesen fölülnézetből van a cimbolom, mert ugye annak alapvetően teljesen más a kiosztása, mint a billentyűzetnek. Így van. Hát, hogy ebben is segítsük a tanulni vágyókat, hogy azt egy ilyen vizuális visszajelzés formájában, hogy az ember lenyomja mondjuk az A3-as billentyűt, akkor az konkrétan melyik húr csoportnak felel meg a címbalmon, ez látszódjon. Tehát például ez az egyik ilyen fejlesztési terv. És még kicsit hosszabb távú, de természetesen fejlesztési terv, hogy a cimbalom család többi világszerte elterjedt vagy használt verziójait, például indiai szantúr, a kínai yangcin, az észak-amerikai Hammer dulcimer, a thai kim, a Hagbredt Németországban, igen, vagy hát a dulcimer a brit szigeten, és még sorolhatnám. Na mindegy, szóval ezeket igazából jelentősebb cimbalomcsalád tagokat, és nekik a hangjait ugyanígy rögzítsük,
jó minőségben, feldolgozzuk, és hasonló formátumban elérhetőbbé tegyük a kedves közönségünk számára. Nekem nagyon hiányzik, megmondom őszintén, hogy mivel én iPaddal dolgozom sokat, ezért itt is tudjam használni ezt a cimbalom hangszínt, akár egy GarageBand-del, akár pedig betölteni egy iPadra készült szoftverbe. Ennek lesz esetleg valami jövőbeli megjelenése? Igen, azt hiszem, ennek tulajdonképpen nincs akadálya. Tehát igazából le kell programozzuk iOS-re egy alkalmazásban. Ugye, tehát a iOS-en, ami a iPhone és az iPad-nek a rajtafutó rendszere, az egyelőre nem támogatja azt a plugin formátumot, amit mi használunk. Ezért tulajdonképpen nekünk oda egy saját applikációt kell fejleszteni. Na most egy ilyennek a lefejlesztése azért, hogy ugyanazokat a dolgokat beletegyük, ugyanazokat a lehetőséget, ami most jelenleg benne van, azért ahhoz ez egy komplex folyamat. Tehát először is kell találni egy embert, aki erre képes, vagy ebben már jártas, vagy olyan vállalkozó szellemi, mint például a Balázs, aki nem ismer lehetetlent, és legfeljebb utána néz, és akkor utána megcsinálja. Ja, mondjuk egy 4-5 éven belül nem kizárt, hogy... Én, mint zongorista, amikor kipróbáltam, azért megmondom őszintén, azon kívül, hogy nagyon tetszett a hangszíne, mert tényleg olyan autentikusnak szólt, azért voltak problémáim, hogy nem feltétlenül tudtam mindent úgy megszólaltatni, mint egy cimbalmos. Erre milyen lehetőségek vannak, hogy tulajdonképpen ezeket a fajta cimbalom technikákat én, mint zongorista megtanuljam? Meg egyébként nem is mindegy, hogy min játszik az ember, tehát hogy digitális zongorán, vagy MIDI billentyűzeten, vagy szintetizátoron, aminek tulajdonképpen MIDI kimenete van, hiszen azok könnyebbek azok a hangszerek, könnyebb a billentésük. Nekünk nagyon kellenek ezek a visszajelzések, hogy merre fejlesszük tovább a termékünket. Természetesen be tudjuk építeni ezeket a visszajelzéseket, és igyekszünk mindenféleképpen abba az irányba fejleszteni, hogy ezek talán nevezhetjük kezdeti ilyen gyerekbetegségeknek, hogy ezeket kiküszöböljük, és minél jobb legyen a felhasználói élmény. Ami meg a muzsika részét illeti, arról meg Józsika tud többet mondani. Nagyon gondolkodom azon, hogy helyén való-e, vagy helyén való lesz a válaszom, meg hogy mennyire röviden próbálom ezt összetömöríteni, de egy saját tapasztalatomat mondom el. Tehát én egy cimbalmosból átalakult, még nem zongorista, és majd lehet, hogy űrkutató vagyok, és az nagyon fontos, például a magamfajta zongora hangszer felhasználónak, hogy én például most jelenleg egy szintetizátoron próbálom prezentálni a hangszínünket, nagyon fel van adva a lecke. Tehát egyszerűen a billentéstől kezdve a billentyűknek az ellenállása, ahogy visszaüt a billentyűknek a szélessége, a hosszúsága, minden tökéletesen ellenem van. Tehát én most nem lebeszélni szeretném a szintetizátor játékosokat, mert azért a szintisek azok készüljenek föl arra, hogy ezen meg kell tanulni. Tehát ezen tanulni kell azért. Tehát ebben foglalkozni kell, mert itt könnyebben vannak ilyen tollujjú muzsikusok, akiknek semmi akadálya, tehát gyönyörűen tudják használni a szintit, és akkor tudnak nagyon jól cimbalmozni. Számtalan példa van Magyarországon, Szlovákiában, hihetetlen jó muzsikusok vannak, akik úgy virgáznak a szintén cimbalom hangszíne, hogy megáll az ész. De személyes tapasztalatom az, hogy egy jó 88-as billentyűzet, egy jó súlyozott billentyű, egy kalapácsmechanika, ezek mind kellenek egy olyan szenzitív muzsikához, amit egyébként is egy nagy koncertzongora tud biztosítani egy zongorista számára. Itt beszélhetnénk a fiatalabb korosztályról, akik zeneszerzés szempontjából használják. Nagyon sokan, mondjuk meg, tehát van, aki nagyon alig használnak klaviatúrát, vannak már 1-2 oktávos, meg még annál is kevesebb kis kütyük, avval dolgozgatnak, mert mindent MIDI-be írkálnak be, használják az egeret, pikpak úgy írkálnak ott a MIDI-be, hogy életveszély. Szóval nekik ez nem lesz akadály, őket ez nem érinti egyáltalán. Ez is
egy nagyon jó tulajdonsága tulajdonképpen a mi hangbankunknak, hogy így is lehet használni, hogy gyönyörű szépen midivel lehet rajzolgatni vele, nem muszáj billentyűket nyomkodni. Igen, vagy hogyha egy olyan programot használsz, mondjuk Sibelius például, ahova betöltöd a kész kottát, akkor ugye nagyon jó lejátszónak is, tehát hogy csak egy playernek akarja az ember használni, és nincs cimbalom hangszíne, akkor valószínűleg ez lesz az egyik legjobb cimbalom hangszín, amit a piacon fog találni, hogy autentikusan szóljon. Aztán lehet, hogy valaki éppen egy meglévő pianóról, vagy egy MIDI fájlt használ, és azt játsza le ezzel a hangszínnel. Én idáig ezen a két típusú billentyűzeten tudtam kipróbálni. A weboldalunkon hallható demókon ott természetesen egy nagyon komoly digitális zongorán játszom, ami jó hatással van a zongora játékomra tulajdonképpen. Sajnos a szintetizátor, mint ezt mondottam, kell hozzá egy gyakorlat, aki tényleg tudja, hogy kell játszani egy szintén. Nekem ez a tapasztalatom, és ez úgy a tisztességes, hogyha ezt meg is ossza az ember a hallgatókkal. De lehet, hogy valaki azért fog megkedvelni a szintetizátor, vagy a zongorázás, mert nagyon tetszik neki a cimbalom hangszíne, és azzal kezd el otthon gyakorolni, és még lehet, hogy majd egyszer eljut hozzánk, hogy mit talált föl, hogy szól neki cimbalmosan nem vonom kétségbe, sőt azt tudjuk, hogy fizikálisan egy akusztikus cimbalmon, egy tradicionális cimbalmon az egyszerre, tehát tényleg hajszál pontosan egyszerre, úgy, mint egy zongorán, azért 3-4 hangot nem lehet. Tehát nem vagyunk polipok, 2 kezünk van, de amikor zenét ír az ember, azért ott feltörnek a vágyak, feltörnek a fantáziák, és hát én magam is esem, akár mondhatjuk így is, hogy hibába, hogy felrúgom a szabályokat. És akkor azt mondom, hogy miért ne lehetne nekem egyszerre megszólaltassam. Tehát miért kellene én nekem állandóan cimbalmozzak a cimbalom hangszínnel. Tehát ez is egy szabadság. Tehát én cimbalmosként, amikor cigányzenekarban voltam cimbalmos, és mondjuk egy jazz standardet játszottunk, bele voltam őrülve abba, hogy állandóan ezzel a cimbalom hangszínnel kell cimbalmozni, hogy mindig cimbalom hangszín van, hogy milyen jó volna ezt az egészet rárakni egy klaviatúrára, és miközben szól a cimbalom, alápakolni egy másik hangszín. Hogy ez mekkora szabadságot jelent. Ez például egy muzsikusnak, hogy valóban szól a cimbalom, de végre már ez adott egy cimbalmosnak, egy zongoristának, egy zeneszerzőnek, hogy domináns a cimbalom, mert olyan zenét ír, hogy domináns a cimbalom, de alá tehet egy atmoszférikus hangszínt, alá tehet egy padot, egy bármit, igaz? Hogy onnantól kezdve olyan zenei vágyait is ki tudja elégíteni egy zeneszerzőnek a mi pluginunk tulajdonképpen, ami ezelőtt nem biztos, hogy elérhető volt. És még lehet, hogy még garázsból is szólhat. Akár, így van. Igen, ezek azok a fúziók, meg ezek azok a kis finomságok, amik talán most szabadabban elérhetők, mint régebben, amikor még nem volt ilyen fejlett a technológiai szint, mint ma. És ezt igyekszünk kiaknázni a lehető legjobban. Új hangzásokat is támogatva. Hát, hogyha már így a új hangzásokról beszélünk, akkor például egy extrém példa, hogy van egy ilyen virtuális gitáreffekterek. És én ezt például rápakoltam a cimbalom hangjára, és mint a gitár gyakorlatilag úgy szól, miközben billentyűn játszom. Tehát, hogy ilyen egészen elborult dolgokat is létre lehet hozni, ami ugye a valóságban egy eléggé bonyolultan megvalósítható felállás lenne, ha én egy cimbalmot kéne bemikrofonozni, átküldeni az effektláncon, stb. Ez gyakorlatilag itt 2 kattintással megvalósítható. Igen, és ezáltal a cimbalom megszólalhat, most ennek valaki lehet majd örülni fog, meg van, aki azt fogja mondani, hogy jaj, Isten őriz, de hogy más zenei stílusokban is, akár elektronikus zenében is, ami manapság azért elég népszerű, valljuk be. Szóval határa csillagos ég, és mi modernizálni szeretnénk a cimbalom a hangját, a családot, a hangot, a felhasználást, az érzést, ami belőle kiáramlik. Meg az, hogy merjenek hozzányúlni. Tehát, hogy mi példát is szeretnénk mutatni
a kis cselekedeteinkkel, később a közeljövőben ugye elkezdjük a videókat, az oktató videókat készíteni, a hangszeres bemutatókat, különböző szerzeményeket mutatunk be, akár a szerzeményeknek az elkészültét lépésről lépésre, hogy hogyan lehet ezt cimbalomon, vagy zongora klaviatúrán megcsinálni, úgyhogy közben szól a cimbalom. Tehát felhasználhatóságát a pluginoknak próbáljuk természetesen mindenképpen fizikai szemmel is láthatóvá tenni, és azokat a lehetőségeket, én egy óriási jazzrajongó vagyok például, ugye, amiben rengeteg szintetizátor hangszín is jazzrockokban hallható. Mennyire jó lesz majd azt látni, hogy tőlem 100 000-szer jobb jazzzongoristák, meg jazzmusikusok elkezdik használni a mi cimbalom hangszínünket, úgy, hogy összerakja egy múggal, összerakja egy lead hangszínnel, meg a jó Isten tudja, most csak hirtelen ez jutott az eszembe, és ez mekkora, ezek nem biztos, hogy nekünk nagy áttörés, meg gondolom, hogy azért zenészeknek is nagy élmény lesz az, mikor tényleg kikeverve, jól effektezve hallhat egy tökéletes cimbalom hangszínt, párosítva egy másik tökéletes hangszerrel, és ezek új világokat nyitnak, ebben biztos vagyok. Igen, hogyha nem a felismerhetetlenségig másítjuk meg a cimbalom eredeti hangját azzal, hogy tegyük fel egy extrém kórus effektet, vagy egy torzítót, vagy bármi más teszünk rá. Tulajdonképpen érdekes párhuzam, hogy elektronikus tánczenében is rengetegszer használják a zongora eredeti hangszínét, de úgy, hogy például megfordítják a hangmintát, és csak maga a textúra az érdekes, és azt manipulálják, és vagdossák, és mégis egyből mindenki tudja, hogy egy zongora hangot hall. És remélem, hogy a cimbalom is ugyanezeken át fog menni, mert szerintem itt az a lényeg, az emblematikus hangzás, az, aminek meg kell maradnia. És nagyon örülünk, hogyha mindenki beleteszi a kreativitását, és kihasználja modern digitális technika adta lehetőségeket, hogy modern, kortárs és tánczenei kompozíciókat hozzanak létre. Én azt tapasztalom, hogy az utóbbi években, évtizedekben sajnos a cigányzene nem az aranykorát éli, szemben mondjuk a rendszerváltás előtti időszakkal, amikor ha végigmentünk a körúton, azért a nagyobb éttermekbe, szórakozó helyeken azért ott volt a cimbalom, és mindenki tudta, hogy mi az, és tulajdonképpen ebben nőttünk fel. Én azt gondolom, hogy ez egy nagy lehetőség és előrelépés, illetve mondjuk az, hogy a tradícióknak az ápolása, hogy megszületett egy ilyen virtuális hangszer, ami elérhetővé teszi a cimbalomnak a hangszínét, a felhasználását széles rétegeknek. Úgyhogy én nagyon sok sikert kívánok a további fejlesztésben, és köszönöm szépen, hogy itt voltak, és egy picit beszélgethettünk a Jambalom virtuális cimbalomról. Nagyon szépen köszönjük mi is, András. Köszönjük szépen, és szép estét kívánunk mindenkinek.